Videózni akarsz? Na. Rekord, Peti? Nem ez az. Így az. Rekord. Volt rekord? Hány kiló, Peti? 151. 151. Hallotta mindenki? 151 kiló. Hajrá, Peti! Hajrá, hajrá! Gyorsan vedd fel, Laci! Ez az, Peti. Tig, de könnyen felvette. Tegyél még rá, Tegyél mert még rá, már Peti. nagyon megy, Peti. Hoppácska! Tegyél még rá. Nem is úgy. 3. Kis a vízeszélyterben nyerős szavunk be. Kokó gaka? Gyerünk, Peti, ez fiú. Kokó már gyerek? Nem bújtott el! Megfaj a kokó. Gyere!